Újfehértóról köszöntöm a Fidesz honlapjának és a saját honlapomnak a kedves látogatóit. Ez alkalommal természetesen a mezőgazdaság ügyei, nehézségei kerültek terítékre. Én is igyekeztem mutatni, hogy a programunkban részleteiben kitérünk arra, hogy mit kívánunk a mezőgazdasággal csinálni, mit kívánunk képviselni majd az Európai Parlamentben, és ha oda jutunk a kormányzási munkánk alatt, hogyan kezeljük a mezőgazdaságot. Az látható, hogy az elmúlt 5 évben válságot követett szinte minden termékével a magyar mezőgazdaság. A gazdák hátrányos helyzetben voltak riválisaikkal, szomszédgazdákkal szemben, tele vannak az üzletek nem magyar, külföldi eredetű árukkal, és nagyon nagy a probléma, hogy a fiatalok is hátat fordítanak lassan a mezőgazdaságban. Ezt a tendenciát mindenféleképpen meg kell fordítani, akárhogy is nézem, a mezőgazdaság az egyik legbiztosabb húzóágazata az országnak. Ez az ország mindig is képes volt nem csak saját magát, hanem az egész Kárpát-medencei magyar régiót ellátni nagyszerű termékekkel.